Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája alantasnak vélt munkák és a narcizmus. A narcisztikus személyiségzavar az egy összetett pszichés állapot, amely számos viselkedési és érzelmi sajátossággal jár. Az érintettek egy grandiózus, túlkompenzált énképpel rendelkeznek, megfigyelhető náluk az empátia hiány, állandó figyelem, csodálatkeresés, megfigyelhető a kontrollmánia is, és hát különböző kapcsolati problémákkal küzdenek. A munkavállalás terén ezek a tulajdonságok sajátos kihívások elé állítják őket, különösen akkor, ha az általuk preferált munkakörök és a valóság közti eltérés az túlságosan nagy. Ez a videó részletesen bemutatja, hogy a narcisztikus személyiségzavarral élők hogyan viszonyulnak a munkahelyekhez, miért hajlamosak lenézni bizonyos munkaköröket, és milyen hatással van ez a munkanélküliségükre és a karrierútjukra. Munkahelyek megítélése és lenézése, mint tudjuk, azok a személyek, akik narcisztikus személyiségzavarban szenvednek, gyakran igen magasan helyezik el önmagukat a társadalmi ranglétrán, és ennek megfelelően keresnek olyan munkaköröket, amelyek véleményük szerint méltó hozzájuk. Az alacsony presztízsű, kevésbé kihívást jelentő munkakörök, mint például benzinkutas, bolti eladó, gyári munkások, akik több műszakban dolgoznak, vagy takarítói munkakörök, de tulajdonképpen ide még rengetegféle munkakört fel lehetne sorolni. Ezek számukra elfogadhatatlanok lehetnek, mert nem látják ezekben a munkakörökben a saját maguk által elvárt rendkívül magas szintet. Ez a lenézés, ez több tényezőből is fakadhat náluk, tehát először is ott van a grandiózus túlkompenzált énkép, tehát a narcisztikusok, azok nagyon gyakran irreálisan magasra értékelik a saját képességeiket, a jelentőségüket, úgy gondolják, hogy ők nagyon különleges tehetséggel, nagyon különleges, már földön túli képességekkel rendelkeznek, amelyek nem kompatibilisek ezekkel az alacsony presztízsű munkákkal. Ott van náluk az elitizmus és a státusztudat, tehát számukra kiemelten fontos a társadalmi státusz és az elismertség az alacsony presztízsű munkákban, nem látják meg azt a lehetőséget, hogy kivívják a környezetük tiszteletét, elismerését. A harmadik pedig az önérvényesítés, tehát a narcisztikusoknak nagyon erős igényük van arra, hogy vezetői pozíciókban tündököljenek. Itt most természetesen a klasszikus, grandiózus narcisztikusokról van szó, és nagyon fontos számukra, hogy hatalmat gyakoroljanak mások felett. Az alacsony presztízsű munkakörök, azok viszont nem biztosítják számukra ezt a lehetőséget, így nem is találják ezeket a munkaköröket vonzónak, tehát mondhatni, hogy alantas munkaként tekintenek tulajdonképpen nagyon sok munkára. Reális képességek és az elvárások különbsége. A narcisztikus személyiségzavarban szenvedők, mint már elmondtam, túlértékelik a saját képességeiket, ami komoly problémákhoz vezethet a munkahelyi elhelyezkedés során. Tehát ők elvárják, hogy tulajdonképpen azonnal vezetői pozíciókat kapjanak, anélkül, hogy reálisan felmérnék a saját kompetenciáikat, tapasztalataikat. Ez többféleképpen manifestálódhat, tehát önértékelési problémák, nem ismerik fel a saját korlátaikat, nem ismerik fel a saját hiányosságaikat, tehát a narcisztikusok úgy gondolják, hogy bármilyen feladatot ők képesek ellátni, ami vezetői szerepkörrel jár, anélkül, hogy megfelelő tapasztalattal vagy végzettséggel rendelkeznének ehhez a munkakörhöz. Frusztráció és kiégés. Ha valaki nem kapja meg a kívánt vezetői pozíciót, az akkor tudjuk, hogy gyakran frusztrációhoz és demotivációhoz vezethet, ez pedig különösen igaz a narcisztikus személyiségzavarral küzdő személyekre, akik nagyon érzékenyek az elutasításra és a kudarcokra. Konfliktusok a munkatársakkal. Az irreális elvárások és a valóság közötti hatalmas nagy eltérés, ez konfliktusokhoz vezethet a munkatársakkal,
és a felettesekkel, ha van nekik, tehát a narcisztikusok hajlamosak lenézni másokat, ami egyértelműen további feszültségeket generálhat a munkahelyen. Sok esetben ők nagyon arrogánsak, ezek a tipikus kiha én nem emberek, azt lehet mondani rájuk, hogy makacsak, önfejűek, mindig mindent jobban tudnak mindenkinél, nem képesek csapatmunkára, nem tudnak alkalmazkodni másokhoz, tehát ők várják el sok esetben, hogy mások alkalmazkodjanak hozzájuk, így pedig nagyon könnyen bomlasztóvá tehetik a munkahelyi légkört, hiszen senkivel sem tudnak igazán kijönni. Munkanélküliség és a munkahelyi frusztráció, tehát itt a fent említett tényezők következtében a narcisztikusok azok gyakran munkanélkülivé válhatnak, vagy éppen gyakori munkahelyváltásra kényszerülnek. Ha a narcisztikus nem talál olyan munkát, amely megfelel az elvárásainak, akkor inkább azt választja, hogy munkanélküli marad, tehát az alantasnak vélt munkák elfogadása helyett inkább elutasítják a munkavállalást, tehát ha mondjuk van lehetősége dolgozni, de az nem felel meg neki, mivel úgy gondolja, hogy a pornéppel ő nem fog vegyülni, tehát ő ettől sokkal, de sokkal többre képes, és sokkal többre is tartja magát, akkor egyszerűen inkább a munkanélküliséget választja, tehát mondok egy példát, nem fog elmenni gyárba 3 műszakba dolgozni, mert ez nagyon alantos neki. Munkahelyváltogatás és a narcisztikus személyiségzavar főbb okok, tehát a túlkompenzált énkép és a magas elvárások. A narcisztikusok azok gyakran irreálisan magas elvárásokkal rendelkeznek a munkai környezettel és a saját pozíciójukkal kapcsolatban, tehát ők úgy vélik, hogy nagyon különlegesek, és ezért különleges bánásmódot érdemelnek, és ha ezt nem kapják meg, akkor nagyon hamar frusztráltá, elégedetlenné válnak, és új munkahely után néznek. 2. empátia hiány és interpersonális konfliktusok, tehát a narcisztikusok az empátia hiány miatt igen gyakran kerülnek konfliktusokba kollégákkal, felettesekkel, mivel egyszerűen képtelenek empatikusan másokhoz állni, állandóan csak önérvényesíteni akarnak, állandó jelleggel, ezek a konfliktusok pedig gyakran vezetnek munkahelyváltáshoz, mivel a narcisztikus az nem képes, vagy egyszerűen nem hajlandó kompromisszumot kötni és együttműködni a munkatársakkal. Állandó figyelemigény és elismeréskeresés, tehát mint tudjuk, ők intenzív figyelemigénnyel rendelkeznek, és folyamatosan elismerést keresnek. Ha úgy érzik, hogy nem kapnak elég figyelmet, nem kapnak elég elismerést a jelenlegi munkahelyükön, akkor hajlamosak váltani, remélve, hogy majd az új munkahelyen nagyobb figyelmet kapnak, és ott majd mások majd látják ezeket a kiváló vezetői ambícióikat, amit ezen a munkahelyen nem láttak. Hatalom és kontroll igénye, erős vezetői ambíciókkal rendelkeznek, amennyiben grandiózus narcisztikusról beszélünk, és gyakran vágynak arra, hogy hatalmi pozícióba kerüljenek. Ha a jelenlegi munkahelyükön nem kapják meg ezt a lehetőséget, akkor bizony könnyen továbbállhatnak egy olyan munkahelyre, ahol úgy vélik, hogy nagyobb esélyük van a vezetői szerep betöltésére, megszerzésére. Kudarcok és kritika kezelése, mint tudjuk, nagyon nehezen viselik a kudarcokat, nagyon nehezen viselik a kritikát. Ha kritikát kapnak, vagy nem sikerül elérniük a kitűzött céljaikat, akkor inkább kilépnek a munkahelyről, mintsem szembenézzenek a kudarccal, és vállalják a felelősséget ezért a kudarcért. Ugyanis ha egy narcisztikus kudarcot val valamiben, akkor az állandósult szégyenérzete az még inkább a felszínre tör, és ettől egyszerűen menekülnek, tehát nem fognak maradni. Hatások a karrierre, instabil karrier, tehát a gyakori munkahelyváltogatás az instabil karrierutat eredményezhet, ami nehezíti a hosszú távú szakmai fejlődést és előrelépést, tehát a munkaadók is gyanakodva tekinthetnek azokra a jelentkezőkre, akiknek az önéletrajza az tele van rövid távú munkaviszonyokkal, ez mindig egy olyan jel, amit fenntartásokkal kezelnek. Rossz munkahelyi kapcsolatok, tehát az állandó konfliktusok miatt a
narcisztikusok hát gyakran rossz munkahelyi kapcsolatokat építenek ki, ami tovább nehezíti a karrierjüknek az előre haladását, hiszen idővel híre megy, hogy hát nem igazán tud együttműködni senkivel, és nem ajánlják a cégek sem. Összegezve ezt az egészet, a narcisztikus személyiségzavarral élők számára a munkahelyi élet az számos kihívást tartogat, és hát gyakran jellemző rájuk a munkahelyváltogatás, az irreális elvárások, az empátia hiány, figyelemigény, a hatalomvágy és a kudarcok elkerülésének a vágya, ezek mind-mind hozzájárulnak ahhoz, hogy nehezen találjanak és tartsanak meg hosszú távú munkahelyet. Ez a fajta viselkedés mint a náluk instabil karrierhez, munkahelyi elégedetlenséghez és rossz munkahelyi kapcsolatokhoz vezet, ami tovább nehezíti a narcisztikus személyek szakmai életét. Kiemelten fontos lenne számukra a pszichoterápia, amely segíthet nekik egy reálisabb énkép kialakításában, így a munkahelyi sikeresség növelésében is, tehát ha reálisabban látnák a narcisztikusok önmagukat és a saját képességeiket, az mindenki hasznára válna. Ennyit mára, én köszönöm a figyelmet, ha hasznosnak találtad, nyomj egy lájkot, csatornámra pedig nagyon sok videó van már feltöltve, több mint 300, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, ha gondolod, akkor nézz szét, én köszönöm a figyelmet.